legjobb nap a héten. És mégis miért? Hát mert podcast van. Mikor már túl sok volt a melóból. És nincs több feladat, mint lelokkolj. Mint a kávé mellé kell a cukor. Péntekhez kell egy pár jó barát. Kinyomtam mind a 30 ébresztőt. Bepokrimezte megint a cipőm. Futottam, de rám zárt a sofőr. De péntek van és a podcast vár. Üvöltett a főnök, hogy hol az Excel. Már megint írogatt a Toxic Excel. Túlárazott, csak kettőt nekem ajat el. De mindegy, vár pár jó barát. Mert péntek van és a podcast vár. Megint péntek! Még egy hét eltelt, és újra itt vagyunk. Hihetetlen. Egyszerre váratlan, és egyszerre megszokott. Ez a GRDG Podcast. Én Krisz vagyok, a műsorvezetőtől, és kedves két műsorvezető társam. Hello, Api. Pisti. És nagyon tetszik nekem az a kifejezés, hogy apizód. Egy kicsit el is irigyeltem. Úgyhogy... Tudom, mi jön most. Ez egy krész. Nem tudtam, hogy mi jön most. Ez egy krész lesz, úgyhogy eddig tudtam jutni igazából az elnevezésben. És mindenek előtt kezdjünk is egy GRDG News szekcióval, hiszen rengeteg csodálatos dolog történt, vagy nem csodálatos, ki tudja. Ezt Kinek mi? Kollár Kinga, Tisza pártos EP képviselő, nem a legszerencsésebben fejezte ki magát. Nem biztos, hogy felhoztam volna ezt a témát, akkor hoztam fel ezt a témát, amikor elkezdtem azt hallani, hogy azt mondják, hogy ez az összödi beszéd óta a legnagyobb botrány, ezt mondták a fideszesek, és azon gondolkodtam, hogy olyan jó az összödi beszéd, miért nincs összödi beszéd 2, és ezzel a gondolattal hoztam ezt a témát, hogy sokan mesélnek arról, hogy lett ez a 2. Igazából mi történt? Magukra a szankciókról beszélt kedves Kinga, és azokról a szavakkal illette, hogy very effective, meg azt mondta, hogy on the positive side arra, hogy éppen hogy nem kaptak a kórházak támogatást, és hogy ezért az a pozitív side, hogy az ellenzék megerősült annak fényében, hogy mennyire szarul mennek itthon a dolgok, és hát nem a legszerencsésebb szó választás. Nekem a legjobban azt tetszett, hogy a Jó reggelt Magyarország nevű Orbán egyszemélyes podcastben azt mondta a miniszterelnök úr nagyjából, nem szó szerint fogom idézni, de hogy nem azzal van a baj, hogy hazudik a miniszterelnök, hanem azzal, hogy kiderül. Ezt az összödi beszédre reagálva ezt mondta, és hogy ez nekem nagyon tetszett. De amiért hoztam ezt a témát, az az, hogy Bayer Zsoltiék úgy felháborodtak, hogy tüntetést szerveztek, és hogy ez nekem így volt egy kicsit ilyen érzésem benne, nem tudom, hogy ti hogy vagytok vele, hogy így Bayer Zsolték így mérgesek voltak, hogy mindig tüntetnek ezek az ellenzékiek, és hogy így most mi is? Most csinálunk mi is egyet. De szokott amúgy sok Bayer Zsolt is tüntetés lenni általában ott a Millenárisban amúgy, és nagyon jó videók vannak róla, hogy így ott vannak, érted, az ilyen, hát tudod, így belenézel a tömegbe, és így őszhajak mindenhol, bazd meg, tehát, hogy így... Meg lila. Ez amikor megfogja a színező a haját az időseknek. Igen. És eszméletlenek szoktak amúgy lenni szerintem ott az energiák. Hát ott vannak azok a nagyon jó 444-es videók is, érted, hogy így elkezdi az öreg üldözni a biciklis ellentüntetőt, hogy de mi van, buzi? Meg ilyenek, érted? Én most tudtam először, hogy Bayer Zsoltinak volt tüntetése. Kajak. Én azt hittem, hogy évente van vagy 5. Ők ezt tüntetésnek nevezik, vagy pikniknek? Hát vagy az szokott, jó kérdés, mert annyi szokott általában történni, hogy Bayer Zsolti kiáll, érted, és így a telefonjából felolvasgat dolgokat. Szétadom. Az olyan, mint a Bayer Show, nem? Csak ez élő. Bayer Show live. Azt a kurva, egy élő Bayer Show live. Amúgy a közönség is ugyanaz. De ez zseniál. Hát ez olyan, mint amikor a második évad záró epizódjában egy élő podcastet csináltunk. Egy GRDG tüntetést. Az gyakorlatilag akkor ugyanaz, mint egy élő Bayer Show. Aha. Csak kicsit kultúráltabbak voltunk valószínűleg. Nem, bocsánat, nem, mert éppen a... Szexuális devianciákról beszélünk. Szexuális devianciákról beszéltünk, nem hiszem, hogy sokkal kultúráltabbak lettünk volna. Tehát ez egy hasonló dolog gyakorlatilag, csak kevesebb... Hát hogy sztár vendéggel?
Fiatalabb a közönség. Fiatalabb a közönség, és nem vállalunk annyira oldalt, így jelentős politikai dolgokban. Abban nem, de hát érted, valamiben mindig oldalt vállal azért az ember, tehát hogy nem lehet úgy végiglavírozni az életen, érted, hogy így hát igazából én egyiket sem nagyon, az meg vannak ilyen emberek pedig a kurva életben. De hogy az is egy oldalválasztás. Azt az oldalt választott, hogy nem választasz. Hogy csicska vagy inkább. Tehát, hogy még most az, hogy politikailag nem foglalsz állás dolgokban, az nem az feltétlenül, de hogy vannak, akik tényleg egész életükben nem foglalnak állás dolgokban. Bár ahogy a tanúban mondják, Krisztián, fiam, minden politika. Ahogy a pap mondja. Minden politika. Minden politika. Így, amikor beviszik először Pelikán elvtársat a börtönbe, és valamiről magyaráznak, és akkor a pap azt mondja neki, hogy fiam, minden politika. Éppen az Art of War-t kezdtem el olvasni. Nem mint hogyha egy nagyon... 10 per 10-es könyv amúgy. Igen, nagyjából 10 perces is, vagy kb. 100 oldal, de most én eddig mondjuk kb. A 10. oldalán tartok. Talán nem azért, hogy flexeljek, hogy ilyesmi. Akkor egy percet olvastál belőle ezek alapján. Szó szerint a háború művészetében minden oldalon van kb. 8 mondat, és lapozol. Igen, de nincs kép. Nincsenek képek. Tehát, hogy nem mindegy, megint nem flexelni akartam, de az a lényeg, hogy ott vannak amúgy ilyen mondatok, hogy minden politika, meg így, tehát pont ez nincs nyilván, de hogy így ilyen csupa idézhető mondat van. Lehet, hogy a következő részben hozok néhányat. Tényleg? Ezeket fogom majd mondani. Ez így ideig voltak ezek ilyen nem tudom, mémek is, hogy Sunce mondá, és akkor így alá volt írva, hogy hogyha visszautasít, akkor dugd meg az anyját, meg nem tudom. Ez egy Barney Stinson idézet. Az simán az is, Sunce is lehet. Sunce és Barney Stinson között amúgy lehetne egy prezentációt, tehát így kirakunk egy prezentációt, és hogy mennyire közös, tehát hogy a tesókódex és a háború művészete az így mennyire ugyanaz. Úristen. De nagyon jól lehetett amúgy az a baj, mi ki akartunk menni amúgy, és hát mi az egy erős szó? Ki akartam menni amúgy a Bayernnek a tüntetésére, csak hát nem végeztünk addig a nappal, aztán én nem tudtam, mert amúgy kurvára érdekel, hogy milyen energiák lehetnek egy ilyen érted. Igen, ez engem is érdekel. Éppen ezért akarok békemenetre is kimenni a következőre, mert az meg, tudod, így kimész, és így látni akarom ezeket az elemi ösztönöket, amik ott felszabadulnak az emberek. Érzel valamit, tudod, hogy ott vagy a sok... 16 óta nem éreztem semmit, Krisztián, és nagyon, nagyon mérges lennék, hogyha egy békemeneten éreznék megint valamit így az életben. Lehet, hogy átjönnének a vibe-ok, hogy így voltunk olyan koncerten már, ahol így nagyon tetszett a koncert annak ellenére, hogy a diszkográfiája Spotify-on nem tetszik a zenekarnak, és lehet, hogy ez is ilyen, hogy mondjuk legyen egy Ákos. Nem voltam még Ákos koncert, de lehet, hogy voltam ilyen 6 évesen valami kapcsolatkoncerten. De mindegy, tehát Ákos koncert mondjuk legyen egy példaként, nem szeretem az Ákos diszkográfiát, viszont lehet, hogy élőben olyat játszanak, hogy tök menő. És lehet, hogy ugyanez lenne úgy egy ilyen fideszes tüntetésen is, hogy átmész, és így, basz meg én behúzom rájuk a 2 X-et, ez kurva nagy. A békemenet az egy jó hely erre, mert az félig egy Ákos koncert, és félig pedig demonstráció. Tehát amúgy az kettőt kihúzhatok a bingó kártyámról. Okay. Volt egy Nightmare Blunt Rotation amúgy a Millenáris Parkban ezen a napon, tehát Bayer Zsolt, Mencer Tamás, Gulyás Gergely és Nagy Feró is reprezentáltatta magát. Ezek az arcok tuti, hogy még soha nem találkoztak így ebben a körben. Tehát, hogy ők biztos, hogy ott így megérkeztek, és így tuti, hogy így, nem tudom, hogy éppen Mencer Tamás beszélget a felesége, hogy így úgy kíváncsi leszek, hogy kik lesznek ott, amúgy nem néztem meg, hogy így kik vannak. Line-upot. Kik hivatalosak a backstage-be, igen. És így megérkeznek, és így az meg itt van a Gulyás Geri, ezt nem hiszem el, nem vagyok nagyon vele jóba, és így nézik körbe, ott a Nagy Feró, és így jó, le kell tennem. Ez olyan, mint amikor mondjuk egy ilyen fesztivál szervezésnél egy kicsit így variálnak a színpadi line-upon, és mondjuk így Lil G és a Kis Csillag egymás után lépnek fel, és akkor így Lovasi meg Lil G ott vannak a backstage-ben, mondjuk. És itt kicsoda? Semmelyiket, mondjuk a Mencer Tamás az nem lehet a Lil G, mert nem ő a kicsi. Akkor ő lesz mondjuk mit mondtam, ő lesz a Lovasi. Ne, hagyjuk. Nem akarok példát hozni. Ez olyan szerintem inkább, hogy így, tehát azt hinnéd, hogy mondjuk egy fesztiválon, ugyanúgy, még hasonlók a vibe-ok is szerintem, hogy egy fesztivál backstage-be biztos, amikor összetalálkozik a T. Dani, a Jude Law-val, most mondtam 2 nevet, akkor ők biztos
már 1000 éves barátok, és biztos úgy vannak vele, hogy hé, szevasz, smooth, nagyon szeretem, amit csinálsz, ja, én is nagyon tiszteletes, és valószínűleg ez a valóságban ez úgy néz ki, hogy így ja, hello, és így próbáljátok, így 10 méteres távolságot próbáltok mondjuk tartani. Szerintem itt is ez lehetett, hogy így nem tudom, voltak ilyen közös ektek, tehát hogy volt mondjuk ilyen közös stand-upolás, vagy valami ilyesmi. Ez egyik indok, ami miatt szerintem Nagyferótól ilyen 10 méteres távolságot kell tartani, érted, mert az meg egy büdös öreg rocker, bazd meg, tehát hogy így attól így legalább... Konkrétan van tehát földszinten lakunk, de így is, ilyen régi körgangos házban vagyunk, és az utcafronton van szerintem egy ilyen pincehelység, ami lehet, hogy régen kocsma volt, fasz tudja. Aha. De hogy leköltöztek oda az alkeszek, és hogy van ez az ilyen nagyon, van ez a nagyon bizonyos kocsmaszag, ami nem tudom, hogy minek a keveréke, amikor így bemész egy ilyen tényleg nagyon lebúj helyre, és tudod, tehát a kocsma minőségét tudod abból a szagból, hogy oda, hogy milyen jellegű emberek járnak, és hogy nem tudom, ez az ilyen unikum, sör, fos, cigi, utálok kocsmába járni, az ezek a jellegű szak. Tehát nem a Stifler bárban érzel, érted? Tehát, ha Stifler bárban mész, akkor nem csap meg téged az alkoholista valóság. És hogy valahol ott, nem tudom, hogy mi van ott lent abban a pincében, de hogy néha, amikor szellőztetek, feljön ez a szag, és ezen gondolkodom, hogy mi bazd meg, egy hajléktalan elaludt az ablak előtt, vagy mi a fasz van, és hogy ehhez a szakhoz tudnám hasonlítani. Sejtem, hogy mire gondolsz, igen. A tiszás reakció az nem szimpatikus nekem amúgy összességében ebből az egész helyzetkezelésében. Mindig ugyanazt csinálják a tiszások. Az összes konfliktussal mostanában ezt kezdem érezni, és az nem, hogy ne erről beszélj, bazd meg, hanem arról, hogy. És hogy ez szerintem nem egy ilyen szimpatikus irány ennek a kommunikációja. Értem a mögötte levő pszichológiát, de hogy mindig ezt reagálja, hogy ne erről beszéljünk, hanem arról beszéljünk. Ez Miért érzed ezt? Mindjárt kifejtem neked, csak kíváncsi vagyok. Hát arról, hogy most megkérdezték erről a Kollár Kingás dologról is például a Magyar Pétert, és egyből mondta azt, hogy ne erről beszélj, bazd meg, így mondta, hanem arról, hogy miért loptak 500 milliárdot a bankból, geci. És hogy teljesen egyetértek, hogy az egy nagyobb téma. Kinek hogy mondta, hogy erről beszéljem? Azt hiszem az ATV-nek a riporter, vagy valami, nem tudom, hogy melyik. Az Egon? Az most volt? Nem, ez egy ilyen mikrofonnal oda mentek hozzá, nem tudom, hogy ki. Lehet, hogy az Egon volt a mikrofon másik oldalán, ki tudja. Ez egyetlen ember, aki dolgozik az ATV-nek. Jó, elmondjam, hogy miért nem, Krisztián? Vagy kifejtsem neked, kíváncsi vagy rá? Persze, hogy kíváncsi vagyok. Ez egy vélemény nyilvánító műsor. Most nem véleményt akarok nyilvánítani, hanem hogy azért nem reagálunk arra, amit így megkérdeznek tőlünk, mert akkor egy védekező pozícióba rakod magadat. Tehát, hogy és ha te egy védekező pozícióban vagy a másikkal szemben, akkor te már veszítettél. Hogy gyengének tűnsz. Nem védekezni kell, nem védekezni kell, bazd meg, hanem támadni. Érted? Mi a véleményed a Kollár Kingás? Nem. Mi a véleményed arról, hogy az Orbán Viktor egy pedofil? Mi a véleményed arról, érted, hogy ellopta, kirabolták az országot? Tehát, hogy miért magyarázzad meg a saját pozíciódat? Tehát, hogy ha a saját pozíciódat már magyaráznod kell valakinek, akkor te sarokba vagy szorítva, akkor neked ott véged, akkor téged ott kiütnek, megkéselnek, kirabolnak. Nem bazd meg. Ha megkérdeznek, akkor te nem védekezel bazd meg, hanem még nekimész a másiknak, hogy bazd meg, ezek rabolnak, lopnak, csalnak, gyerekeket erőszakolnak. Oké. Hát igen, legalábbis én is azt érzem, hogy ide kerültünk ki diskurzus szinten az elmúlt 15 év után. Ez szerintem amúgy szörnyű, mert hogy milyen szép világ lenne az, ahol egy politikusnak ténylegesen ki kell fejteni a gondolatait dolgokról, és nem csak anyáznia kell. De hogy amúgy nekem ez egy fideszes hozzáállás, és hát ez, érted, tehát egy tűz-tűzzel. Yeah, fire. Ami hatalmas fun, meg jó buli, ami eddig esetleg nem derül ki, hogy amúgy a Magyar Péter is ilyen lesz, hogyha kormányra kerül, akkor az már egy kicsit elszomorítóbb lesz, szerintem, de... Meg ez, amit mindig folyamatosan mondok, érted, hogy védekező állásból nem lehet nyerni, érted? Tehát, hogyha folyamatosan védekezel, abból te nem fogsz soha nyerni. Igen, ez ilyen szempontból amúgy... Háborút is csak támadással lehet megnyerni, érted? Tehát, hogy így... Hát, igen. Igen, de hogy ezt tök jó megfogalmaz, így már értem magát a logikát mögötte, és ezt tök jó megfogalmaztatta Pisti, hogy sajnos idáig jutott a magyar
kommunikáció a politikában, és hogy nekem is sokkal szimpatikusabb lenne, hogyha el lehetne mondani a véleményeket, anélkül, hogy az lenne, hogy oké, akkor most kivágom a nemet, hogy mondjuk így nem nem tudom, nem sikkasztottunk. Kivágják a nem szót, de nem olyat mondtam, hogy ne vágják ki az emberek a nem szót, és nem fogják klippelni ezt a mondatot. Sikkasztottunk. Tehát nem sikkasztottunk, és kivágják azt, hogy nem, és csak annyit mondjuk, hogy sikkasztottunk, és kész, és ez a videó, ez a videó innentől kezdve, és hogy ez megy az interneten bepörögetve, nem tudom, 10 milliárd forint per napi költéssel, és mindenki látja a videót, hogy azt mondja a Magyar Péter, hogy sikkasztottunk. Ja, értem. Hát igen, meg amúgy tényleg már gyakorlatilag mindenbe amúgy bele tudnak magyarázni. Nem is kell kivágniuk az első szót, hanem tényleg megfogják kerekperec a mondatodat, és aztán azt mondják a köztévébe, hogy ja, hát amúgy ezt úgy kell érteni, hogy ő egyébként utálja a magyarokat. Meghosszabbítottuk ezt a beszédet. Hallgassuk meg, hogy mit mondott. Sajnos lemerült az iPhone-unk felvétel közben, de szerencsére ki tudtuk egészíteni AI-jal. De igen, tehát hogy amúgy érted, amikor az Orbán nem ad interjút ellenzéki sajtónak, nem tudom hány éve, de gondolom, mostanában hogy adogat. 15 amúgy igen. Mostanában adogat. Akkor igen, akkor megértem, hogy miért nem válaszolunk. Mély interjút mondjuk nem adott még, csak kávézás közben megállítják, mondjuk a MOL Toronynál volt ilyen, amikor itt volt a Xi Jinping. Most ki a templomból, igen, és ott kávézásnál, jó, akkor most van 5 kérdésed, és akkor már jött a nehéz kérdés, akkor már mondták a biztonságok, hogy elég elfáradt a miniszterelnök úr. Van tata, visszatoljuk az öregek otthonába. Hard. A másik kedvenc dolgom az volt, hogy azt mondta, hogy az Orbán Viktor, hogy a vámháborúból hamarosan vámbéke lesz, és ezen én hangosan elkezdtem nevetni, és nem nagyon értettem hogy a saját reakciómat sem amúgy. Ez már ugye másik sztori, ugye az amerikai vámháború kezdete vége, nem tudom, de hogy lassan vámháborúból vámbéke lesz. És azt, hogy nagyon tetszik, hogy Orbán Viktor minden helyen, ahol a háború szó elhangzik, ott így beilleszti a békét, és hogy így ezzel gondolkodtam, hogy még milyen helyeken lehetne amúgy így ezt így kicserélni, hogy simán el tudom képzelni, hogy volt a Lev Tolstoynak ugye a Háború és béke című könyve, simán lehetne csak így béke és nem béke, vagy béke és béke. Béke és béke. Béke a négyzeten. Igen. A World of Peacecraft. Igen, ezeket gondolkodom, még láttam egy nagyon jó mémet ezzel kapcsolatban, ezzel az egész, hogy most fog kijönni a Nintendo Switch 2, és hogy egész magasak az árai ahhoz képest, amire számítottak az emberek. 80 euró lesz rá egy játék, by the way. Az egy másik dolog, de maga a konzol se lesz túl olcsó, mint eddig ugye ez volt a Switchnek a lényeg, hogy ez egy viszonylag olcsó konzol, és most ezt egy drágábban adják ki, de hogy ugye az amerikaiaknak még drágább lesz. És volt egy ilyen mém, hogy így a golyó, ahogy így eltalálja a Trumpot, és így ott van így, hogy a fülén megy keresztül, és fölé van írva, hogy $450 Switch 2, és amikor így vagy $650 Switch 2, és hogyha itt egy centit arra megy a golyó, akkor csak 450 a Switch, és ez volt a mém, és ezen rögtem. Tök érdekes, mert azt olvastam itt a Trumpnak a vámőrületéről. Amúgy ugye, hogyha valaki elolvassa a Trumpnak az Art of Deal című könyvét, akkor itt tökre meg lehet érteni amúgy azt a pozíciót, amiből most ő tárgyal amúgy ezekkel az országokkal. Hogy így valami eszméletlen magas, ilyen hihetetlenül nagy helyről elindítod a tárgyalást, így készen legyél arra, hogy bármikor azt mondod a másiknak, hogy te itt most felállsz, akkor téged ez nem érdekel többet, és így ez ilyen és akkor onnan indultok lefelé. És hogy amúgy ez egy ilyen elég sikeres eddig amúgy Igen. Az történelem során először viszont azt érzem, hogy ugye ki volt az, aki egyedül ugye meg lett büntetve végül most egyelőre, az Kína. Ugye az a magyarázta Trump, hogy azért vetnek ki a kínaiakat meg kell büntetni, a kínaiaknak bazd meg bűnhődniük kell amúgy az elmúlt 25 évükért, az 100%-ig biztos. Azért bazd meg,
ne neves Pisti, az meg a kínai geci, azt csinálják, érted, hogy ellopják az IP-kat, ha te Kínában gyárat akarsz csinálni, akkor azt csak kínai céggel közösen csinálhatod, tehát, hogy nem részvényeket kapsz a gyárba, ahol érted, hanem ilyen, tehát, hogy bármikor elvehetik tőled amúgy az oda telepített dolgokat, oda viszed amúgy a technológiát, akkor ők azt lemásolják, ellopják, saját gyárat csinálnak rá, olcsóban elkezdenek az Alibabánál értékesíteni, tehát, hogy így teljesen mindenhogy próbálják kijátszani amúgy ezt az egész dolgot, és ezzel agresszívan visszaélnek, bazd meg, amióta világ a világ. Kínának valahogy meg kell állítani, persze. Ezt értem, csak hogy ők voltak az elsők, akik ugye bevetették ezt a dolgot, és azt mondta, hogy azért tartják ugye meg, ez volt a magyarázat, mert hogy aki aki büntető visszaadót rakott Amerikára, annak marad a vám. És hogy most értem, amit mondasz, és akkor valószínűleg te a kivétel közé tartozol, de hogy nagyon érdekes számomra az, hogy most így közbeszéd szempontjából azt veszem észre, hogy mivel mindenkivel ki akart baszni a Trump, aztán utána visszavonta, és most így azért történtek még a Kína megbüntetésen kívül, azért történtek ilyenek, hogy mondjuk így maga a tőzsde az így világszinten amúgy elkezdett bedőlni, meg ilyen jellegű dolgok. Tehát azért elég sok ember járt szarul már csak azért, hogy ezek a dolgok így belettek lengetve. És most érzem először azt a történelem során, hogy így nem mindenki úgy van közhangulat szempontjából, hogy bassza meg Kína, hanem hogy így bassza meg Amerika, éljen Kína, érted? Szóval rosszul érzett, Krisztián, meg amúgy nem lett így leállítva ez, hanem 90 napos pauz van a dolgon, tehát hogy így... Igen, értem. Min? Hát azon, hogy a vámokat érvényesítsék. Az egész világ ellen? Hát az, hogy most ott még átgondolják, hogy most mi hogyan legyen. Hát ezt nyilván át kell gondolni, de ezek már majdnem csődbe vitték az országot. Tehát, hogy ez konkrétan a 20-as években a hatalmas Great Depression, az egy ugyanilyen tarifás akcióval történt. Tehát, hogy ez valószínűleg amúgy ezt a Trump ezt csak tudja. Tehát, hogy amúgy nekem az a nagy kérdőjel folyamatosan a fejemben, hogy amúgy a Trump az egy idióta állat-e. Vagy nagyon szereti Sun Tzu-t? Tehát, hogy itt a csávó tényleg itt teljesen tudatlanul működik, és itt tényleg egy ilyen teljesen kaotikus valaki, aki éppen elolvasott egy 4chan threadet, és aztán most úgy van vele, hogy ezt így applikáljuk, vagy valami olyan dolgot akar csinálni, amit nem mondhatnak ki. Tehát, hogy mondjuk olvastam mondjuk ilyet, hogy, hát nem, például mondjuk direkt meggyengíteni a dollárt. Mondjuk olvastam egy ilyet, hogy az például nekik célszerű lehet, mert hogyha meggyengítik a dollárt, akkor a sok adósság, amivel tartoznak gondolom elsősorban Kínának, azt valahogyan kedvező módon tudják visszafizetni, tudja a brét. Tehát, hogy amúgy ez olyan nincs, hogy Amerika megbünteti a teljes világot, ilyen nincs. Ezt nem lehet így csinálni. Ők fogják akkor beszopni a faszt. Én azt várom, hogy mi büntessük meg az egész világot, megint érted, Európa number one. Ez itt Magyarország. Igen, Colonialism 2, bazd meg, de nem is azt akartam mondani, hanem hogy amúgy vannak 1980-as évekből is Pisti Trump interjúk, ahol már pontosan ugyanerről beszél amúgy, hogy vámozni kell, imbalansz az import-exportunk, kiviszik a termelést, nem lesz munka, szar lesz minden, tehát ez már a 80-as évekből vannak interjúk a Trump-al, ahol ugyanezt magyarázza, tehát ez nem egy új keletű dolog nála, hogy most ezt csinálja. Ja, hogy ő ezt már gondolja. Igen, hát egy 40 éve biztos. És pont jó is, hogy mondtad amúgy ezeket a inetikus, etikátlan, nem tudom, hogy hogyan etikátlan kínai viselkedést, mert hogy amúgy most még egy dolog történt itt a terifekkel szempontjából, az, hogy hát kitálalt valami konzultentje ezeknek a kínai gyáraknak abban, hogy kiadta azt, hogy melyik cégek azok, amik konkrétan Kínába gyártatják amúgy a termékeiket, és hogy ugye a 10-szer annyiért adják el a termékeket, mint ami a gyártási összeg. Minimum. És ez volt minimum, és hogy ilyen volt például Hermes. Talán a Calvin Klein is ott volt, meg mondtak még egy pár ilyen márkát, most a Lululemon az nem, Magyarországon pont nem mond annyira mindenkinek sok minden, de hogy olyan, mint a Decathlon, csak kurva drága. Konkrétan ezt hirdették, hogy igazából, hogyha Alibabán megveszed ezeket a termékeket, akkor ugyanazzal a minőséggel tudsz egy
Louis Vuitton, ez volt az, amire gondolok. Igen. Tehát, hogy mondjuk egy Louis Vuitton táskát, azt meg tudsz venni $100 $1000 vagy $2000-3000 helyett, és senki nem fogja megmondani a különbséget, mert nincs különbség. Ugyanaz a gyáron, ugyanúgy készült, és hogy most így próbálják egy kicsit ezeket a cégeket. $1450 a Hermes táskának az elkészítése Kínában a mércsák, és 38 000 ér kell el. Mennyi az előállítása? $1450 gyártják, és 38 000 ér megy el. Na, az is kurva sok egyébként. Mi kerülhet $1400 az előállítása? Importanyagok vannak benne, érted? Ilyen... Annyira király az anyag? Persze, csak nem Franciaországba csinálják, érted? De onnan van importálva. importálva. Táskák, ugye? Hermész. Hát a Hermész. Ez amiből nem vehetsz anélkül, hogy már lenne egy. Ami egy számomra ez egy teljes par. Nem vehetsz anélkül, azt hiszem a Birkin az a táska, de hogy nem vehetsz anélkül azt hiszem a Birkin táskát, hogy nincs Hermészes purchase history. Tehát, hogy nem vettél már más termékeket a Hermészbe korábban. Jó, tehát akkor nem kell... Nagyon helyes, gatekeepeljük az embereket. Akkor vehetsz mást is. Amit ugye ez már ilyen gazdag sport, érted? Tehát nem engem fognak kizárni, érted, a Birkin boltból, hogy nincsen purchase history. Nem vehettem meg valami, nem vehettem táskát $40,000 ez nagyon rossz. Ez biztos, hogy van ilyen ember. Életem legmegalázóbb napja volt, amikor kiküldtek a Birkin boltból, mert nem vehettem meg azt nem volt elég nagy a purchase history. És mondtam nekik, hogy tudjátok, hogy ki az én férjem? Ki? Tudom, hogy John Smith tudom én, pénzügyi vezetője valamelyik cégnek. Exxon Valdez CEO-ja. Nem vágom, menjél ki, nem bazd meg. Én egy bizti őr vagyok, és ez a szabály, hogy most el kell, hogy távolítsuk az üzletből. Ez ilyen Köllő Babett type emberek azok szerintem, akik ilyenekkel küzdenek amúgy. Nektek mond bármit az, hogy Köllő Babett? Sajnos igen. Mond, igen. Köllő Babettnek az Instagramja múltkor szembe jött velem, és el voltam képedve, hogy ez az ember ez leköt bárkit is. Tehát, hogy amúgy egy... És ő még a szerethetőbb karakterek között van azok abból a műsorból, amiből ő jött. Ez az aranyásós? Az. Feleségek luxus kivitelben? Én komolyan le vagyok nyugodva azon, hogy valakinek az a személyisége, hogy sok pénze van, és valószínűleg még csak meg se dolgozott érte. Tehát, hogy amúgy ez milyen személyiség ez? Ez olyan... Jó, de most nézd meg a Farm VIP-t, érted? Ez tragédia. Tökéletes példa a Farm VIP-re, érted? A Suicide Squad, mindenki ízé benne, bazd meg a Dopman a legtehetség, ő tette a legtöbb dolgot le az asztalra. Én tökre szeretem a Pumped Gabónak így az online prezenszét, de hogy azért így, érted? Pumped Gabó is mit tett le? Mit tett le? Miről beszél? Várjatok, bazd meg, mindenketten fölbasztok. A Pumped Gabó, let the Pumped Gabó fans speak. Onnan kezdem onnan amúgy, Pisti, hogy az ugyanaz a karakter, mint aki szegénynek próbálja tettetni magát, miközben gazdag, és tudod, ilyen furcsóróba tolja, mint aki... Erre mondj egy példát. Hát tudod, akik így elkezdenek ilyen buddhista vibe-okba lenni, bazd meg úgy, hogy így tudod, így nem kellenek a földjavak, blablabla, úgy, hogy amúgy közben mindenük van. Ez egy vallási, spirituális gondolkodás. Szerintem a másik is lehet vallási, spirituális gondolkodásként fölfogni, bazd meg. Kihez fohászkodik egy ilyen, bazd meg komolyan nem tudom. Mindegy, tartsd magadba. A Pumped Gabó meg letett valamit az asztalra, bazd meg. Pont a hétvégén néztünk meg egy 50 perces szupercutot, bazd meg a Pumpedék sorozatból, bazd meg, és nincsen, érted, annál real-ebb magyar show. Én imádom a Pumped Gabónak az egész online prezencét. Én imádom azt, hogy ő az a karakter, aki így nyomja ezt az ilyen spirituális ébredés, és az, hogy egyszer majd mind a földön túli soundon leszünk, és majd együtt fogunk veretni, és milyen csodálatos lesz, és én egyszerre látom a mémet benne, meg azt is látom benne, hogy amúgy közben azért így belül tudom, hogy annyit azért nem változott a DJ ényéhez képest. Még közben amúgy ugye DJ is lett, most már elkezdett letenni az asztalra dolgokat, és azt mondom, hogy ő a legszeretetőbb influencer amúgy az országban. Én 2017-ben már sorozata volt a TV, vagy az RTL-en. Igen, amit azt mondod, hogy a saját bevallása szerint is a legnagyobb probléma, hogy azt nem lehet kitörölni az internetről. De kurva jó a Pumpedék, bazd meg. Én nem láttam belőle. Nem láttál belőle semmit. Nem, ugye Győzikes show is kimaradt nekem. Ezek a dolgok nekem kimaradtak. Láttam jeleneteket mindkét
műsorból, de nem sokat. Lépjünk tovább azon. De jó, tudom, hogy Pumped Gabó egy rossz példa, Pumped Gabó, ott van Aurélio mellette. Tehát, hogy ha Aurélio PSG Ogli. Vagy PSG Ogli, érted? Tehát, hogy akkor már legalább a Köllő Babett legalább jól beszél, azt hiszem színésznő, amúgy vannak összetett gondolatai. Ez én vagyok eddig. Melyik rész? A színésznő vagy összetett mondatokat tudok mondani, letettem valamit az asztalra, színész vagyok. Hát igen, de hogy most érted, most nem tudom, VV Aurélióról lehet, hogy ez az én szegénységi bizonyítványom, de nem tudok semmit elmondani, azon kívül lecsukták, nem? Tehát ez a teljesítménye, hogy azt hiszem valami embercsempészetért ült. Ja, igen, az Aurélio az most jött. Mert meglengette a faszát a kamerába helikopterezve. Ennyit tudok az emberről. Ezt a két dolgot. Tehát ez sem olyan nehéz megugrani. Ha tudom, hogy ez mondjuk ülök 2 évet, és innentől kezdve nekem így folyamatosan jönnek a műsorok ezért, akkor én azt nem egy délután alatt meg tudom csinálni, hogy megpörgetem a faszomat, és utána embercsempészkedek. Ilyen sorrendben. Ez erős szavak. De hogy nem egy olyan dolog, hogy ez így éveken keresztül építette a saját portfóliót. Ja, be is ment a való világba. Igen, tehát semmit nem építettél az emberiségen gyakorlatilag. Tehát ha bármit csináltál, akkor legfeljebb kivettél téglákat. Köllő Babett egyébként amúgy járt néhány színitanodába, én ezt megadom neki, és lehet, hogy tök jó színházi darabokban játszott, de mondjuk aztán, amikor ez szerepel a Wikipédia oldalon, hogy ismerettséget először egy sörreklámban való alakítás hozott neki 2001-ben, az nekem az így kihúzza az összes azelőtti dolgot, hogy ő a Thália meg Madály Színházban játszott, azt így invalidálja ez az egész. Fie, ez nem te döntöd el, hogy mivel leszel híres. Így van. Ez igaz. Hát azért bazd meg érted, hogyha a faszodat lengeted, azért egy kicsit te is eldöntöd, hogy mivel. Döntés, igen, egyértelműen. Jó, oké. Tehát ezért nem a Chiara Lordot hozom fel ugyanebből a műsorból, aki ugye múltkor belehallgattam, megint visszahívta a Lakatos Levente a podcastjébe, hogy az ugye nagy, nem tudom, 2 éve volt, meg ugye a Lakatos Levente, ugye, aki még nem tudná, író, és írt egy könyvet a Chiara Lordnak hogy is fogalmaz? Erkölcstelen randevúiról. Ez a könyv címe. Chiara Lord erkölcstelen randevúi. Már megrendelhető Libri bestseller. Krisztián, amúgy az kurvára nem tetszik nekem, hogy itt plagolsz egy ilyet, bazd meg amúgy, tehát hogy őszinte legyek. Remélem egyszer majd plagolja a Patreonunkat, amin amúgy kijött a D&D podcastünk első része, és ott már elérhető. Remélem ezt a Levente klubjába is bemondja Levi, de ha nem, akkor ha feliratkoztok bármelyik szintre, tírre, akkor már nézhetitek is. Szóval, és figyelj, így kajálás közben néha így berakok amúgy ugye videókat, mert anélkül nem olyan finom a kaja. És néztem, hogy kijött az új Levente klubja, a Chiara Lord, én ebből belekattintok, ezt megnézem. Lerakom addig a mikrofonba. És így nézem, és kijön francia, és kérdezi, hogy mit nézel? Mondom, a Levente klubját nézem ezzel a pornós csajjal. Most jött ki az új rész. És miről beszélnek éppen? És így ránézek, és mondom, hogy arról beszélnek éppen, hogy múltkor azért ment neki az anális szexnél, hogy nem jött belőle semmi, mert hogy evett egy Whoppert a Burger Kingbe, és az belé ragadt. És hogy így konkrétan így néztem, hogy én azt hiszem sokszor, hogy amikor mi ilyenekről beszélünk, hogy összefosom magam, érted, valahol, vagy ilyesmi, akkor így nekünk amúgy egy ilyen szókimondó, gusztustalan, nem tudom, milyen podcastünk van, de hogy azért, mert hogy a Levente klubjában bazd meg ez a fasz, mosolyogva mondja azt, jaj, még múltkor, amikor beléd ragadta. És akkor így nem mondja ki pontosan, és akkor a Chiara Lord meg a pornó színész még bazd meg azt mondja, hogy ja igen, hát igen, de az análnál segített, ugye? És ez a beszélgetés, akkor eljövök, hogy amúgy még ez van hova fejlődnünk. Ez ugyanez, bazd meg. Tehát ugyanazok vagyunk, mint a Levente klubja, csak itt nem feketék a falak, meg kicsit élénkebb a fény. Meg kevésbé nyomjuk így egymás között ezt az ilyen szexuális vibe-okat, mint a dugnánk így a kamerákon kívül, mert engem is remélem. Írják meg a követők, hogy amúgy eddig valahogy jött le úgy. Ez egy hatalmas ráébredés szerintem. Igen, tehát hogy nem vagyunk eléggé szókimondóak. Sokat beszélünk csúnyán, ők nem beszélnek csúnyán, de hogy amikről ők beszélnek, azok sokkal gusztustalanabbak és sokkal pajzánabbak. Tehát ugyanazok vagyunk gyakorlatilag. Mindenhol ugyanaz a lényeg, csak amikor a Friderikus interjúolja meg az Azariát, valószínűleg annak is ugyanilyennek kell lennie. Most itt próbálom megoldani a párhuzamot, hogy annak is
ugyanolyan minőségben kell, tehát valamit ugyanannyira kell megtolni, hogy az jó legyen. Csak Mickey Aralord azt mondja, hogy a Vapertől nem fosott be, miközben éppen anál jelenetet forgatott. Az Azaria azt mondja, hogy a puskásra való készülésekor az egy nagyon nehéz időszak volt neki, vagy tudja a pöcsöm. Tehát, hogy az egy ugyanolyan bensőséges információ, szerintem. Lehet, hogy mi is ezt csináljuk jól. Jól? Jól, persze. Oké. Például, hogy hát nem tudom, nézzétek vissza az előző részt. Oké. Valamit mondani akartál, csak beléd ragadt a szó, mint jön a Lordba a Whopper, bazd meg. Már nem is akarom elmondani, bazd meg. GRDG filozófia. Yeah. Mit kell abban a helyzetben tenni, amikor valakit még nem ismersz annyira, hogy direktbe rákérdez, de mond neked éppen valami problémát, és te úgy szeretnél választ adni, hogy saját élményből adsz választ erre a problémára, de közben elkezd a fejedben az a kattogás lenni, hogy így, most hozzáadok a beszélgetéshez, vagy csak magamra terelem a témát. Volt már veletek ilyesmi? Persze, és folyamatosan inkább magamra terelem a témát, mert én általában érdekesebb vagyok, mint mindenki más. Oké, ez is egy... Erre a válasz. Meg. Tehát az a dilemma, hogy elvidd-e a beszélgetés azt, irányát. Hogyan állapítod azt meg, igen. Objektíven, hogy magadra tereled a témát, Aha. hogy már megint magadról beszélsz, de hogy azért, mert hogy a témát hozzáadsz, vagy azért, mert hogy lehet, hogy csak kurvára szeretek saját magamról beszélni. Ez egy érdekes kérdés, mert bennem ez nagyon nem nagyon fogalmazódott még meg. Én szerintem jó vagyok abban, hogy ott tartom a témát, ahol van. Tehát, hogy szerintem, hogyha felmerül ez a kérdés, akkor igen, akkor szerintem óvatosan, mert valószínűleg megpróbálod magadra terelni a szót. Nekem ez a benyomásom erről a gondolatról. Miért gondolod azt, hogy azért, mert hajlamos vagy rá? Vagy... Kriszta, mire vagy hajlamos? Én szeretek felhozni olyan témát, ami hasonlít a... magadra szoktad terelni amúgy a témát, ezt most elmondom neked. Tehát, hogy így amikor így valaki mond valamit, akkor te hajlamos vagy amúgy ilyen saját dolgot egyből fölhozni, és saját magadról beszélni. Hol a határa között, hogy magadra tereled a témát, és az, hogy hozol egy párhuzamos témát, és aztán visszamész a másikére. Ez a kérdés nekem. Hogy hol van a határ? Valaki mesél neked valamit, és te egyből arról kezdesz el beszélni, hogy ez veled hogyan történt, meg amúgy így sokkal jobban, nagyobban, vagy máshogy. De hogy itt magát nem ezt a részét akarom kiemelni fel, mert nyilván, hogyha az a lényege, hogy valaki elmondja, hogy szarul vagyok, én meg azt mondom, hogy én meg kétszer olyan szarul vagyok, akkor az nyilván egyértelmű, de hogy én inkább olyan jellegű témákra gondolok, hogy mondjuk valaki átmegy egy, nem tudom, hasmenésen. Nyilván. Most nem akarok más jellegű témát felhozni példaként. Szóval átmegy egy hasmenésen, és mondjuk azt hozom fel, hogy nekem mi segített a hasmenésemnél. Real. Akkor ez simán lehet, hogy hozzáad a témához. Viszont, hogyha ő éppen arról beszél, hogy amúgy mennyire szenvedett a hasmenésről, és én csak arról beszélek, hogy így hú, tesó, én össze-vissza fostam a lakást, akkor az már egyértelműen magadra tereled a témát. Igen. És hogy ezért én megchallenge-elném azt, hogy én mindig mondjuk feltétlenül ezt csinálom. Nyilván ezt ti tudjátok jobban eldönteni, de hogy veletek pont olyan kapcsolatban vagyok, hogy most te mondjuk, ha ezt elmondod, akkor erre tudok figyelni. De hogy vannak olyan kapcsolatok, amikor így nem tudod, hogy most hozzáadja, vagy lehet, hogy ezzel most olyan, mintha magadra terelnéd a sztorit. Szerintem te szeretsz a saját dolgairól beszélni, és ez egy dolog. Ez oké, mert hogyha éppen mondjuk érted, ha másik éppen nem beszél, akkor miért ne beszélni a sajátodról végül is. Szerintem ez inkább egy külön dolog ilyen szempontból. Szerintem mert itt inkább arról van szó, hogy a másik az tanácsot kér, vagy panaszkodni akar. Mert hogyha panaszkodni akar, akkor hagyd. Ha csak nem,
ha csak nem feleslegesen akar panaszkodni. Mert vannak, akik egyfolytában van felesleges panaszkodás. Van, aki egyfolytában panaszkodik. Van, aki megállás nélkül jó, de attól, hogy valaki panaszkodik. megállás nélkül panaszkodik, az még nem felesleges. A felesleges az, hogy nincs rá szükség, érted? A felesleges az, amikor valaki úgy panaszkodik, hogy nincs miért panaszkodnia. Hát, hogyha egyfolytában panaszkodsz, annak egy része az felesleges lesz. Ne haragudj már, uram, bocsássa meg, érted, hogy vannak emberek, akiknek szar az élete. Hát meg, és pontosan ez az. Tehát vannak dolgok, amikről sokkal rosszabb, hogyha internalizálják ezt a dolgot, hogyha szar, és még nem is mondod el, azután sokkal rosszabb lesz, ha legalább ki tudják magukból ezt mondani, az már segít. Persze, ez nagyon szuper, csak hogyha valakinek, értem, hogy ha valakinek tanácsot szeretnél adni azzal kapcsolatban, hogy ebből a szar helyzetből hogyan tud kijönni, és arra nem nyitott, akkor az egy kicsit amúgy meg is érdemli, hogy benne ül a szarban szerintem. Tehát, hogy amúgy van az a pont. Nyilván mondják el az emberek, én nem vagyok annak ellenére, hogy mondják el, hogy mi a bajuk, és én érted, nagyon szívesen meghallgatom. De hogyha van rá valami tanácsod, amit viszont mondjuk például egy személyes párhuzammal tudsz legjobban elmondani, vagy többek között jól elmondani, akkor hogyha arra nulla reakció van, akkor mi a faszt? Akkor én most miért vagyok itt? Tehát, hogy akkor nekem ezt most miért mondtad el? Mert hogy amúgy, tehát, hogy... Hát mert a barátja vagy, és meghallgatod, bazd meg. Igen, de hogy például azzal nem tudok mit kezdeni, vagy te érted, arra nem tudok tanácsot adni, hogy meghalt a hörcsögöm. Arra csak azt tudom mondani, hogy tesó, nagyon sajnálom, tényleg. Jó, mesélj a hörcsögödről. De nem feltétlenül tanácsot akarnak az emberek, amikor panaszkodnak amúgy a dolgaikról, hanem hogy az, hogy valaki meghallgassa őket. Az, hogy valakinek el tudja mondani, most érted, bazd meg, nekem is van egy csomószor, hogy elmondom, érted azt, hogy mi szar, vagy mi, és nem tanácsot várok, mert valószínűleg meg tudom majd oldani, hanem az, hogy ezt így kiadhassam magamból valakinek. Persze, nem kell mindig, de hogy azért, tehát érted, hogyha olyan, hogy tehát például annyiszor kell, amennyiszer érzed, hogy erre szükség van. Én szerintem most ott csúszik el a beszélgetés kettőtöknél, hogy szerintem Pisti is egyetért azzal, amit te mondasz. Ezt a Pisti helyet mondod? Hát én így fogom fel a mostani beszélgetést, viszont annyi a különbség, hogy van az embertípus, aki csak panaszkodni akar, de hogy sosem lép előre. És most itt te kimondtad azt a varázsszót, hogy amúgy majd meg fogom tudni oldani, csak hagyj rendeljek. Most magamról. Igen, de hogy itt kimondtad a varázsszót, és szerintem itt igazából azokról az emberekről van szó, amikor hosszú ideig nem tart sehova, ugyanazok a sztorik jönnek fel, ugyanúgy panaszkodás van, és hogy értem, hogy ő el akarja mondani, de hogy egy emberi kapcsolat az két irányból áll, érted? Hogy így... Jó, hát hol húzzátok meg a határt, hogy mennyit panaszkodhatnak neked a barátod, mondjuk? Tehát, hát ezek nem olyanok, hogy így most átlépte az 51%-at, hanem csak egyszerűen már van az, amikor elkezd az emberen azt érzed, hogy ilyen energiavámpír, hogy eljön, és... Nem tudom, azért panaszkodás, én nem szoktam mindig energiavámpírkodásnak érezni amúgy a panaszkodásnak. Hát mindig én se. Hát nem mindig, igen, de határozottan van az a szituáció, amikor valaki teljesen közömbös afelé, hogy valamin, amin lehet változtatni, azon mégse változtat. Tehát, hogy az tud idegesítő lenni. És nem és mondom, vannak témák, amik abszolút feloldhatatlanok tanácsadással, szerintem, és főleg, hogyha aktívan tanácsot kérni megyek mondjuk oda valakihez, vagy azt mondom, hogy így, bár csak tudnék ezzel mit kezdeni, akkor szerintem akkor hallgass már meg a másikat, nem? Tehát, hogy akkor már legyen már annyi benned, hogy meghallgatod a másikat. Tehát, hogy amúgy szerintem ez így benne van. Én például a nap végén szoktam panaszkodni, amikor elmondom, hogy aznap éppen mi történt velem, és csak ventilálok, és mindenki bassza meg, aki éppen aznap rosszat tett velem, teljesen oké. De hogyha van egy hosszabb távú problémám, amitről mondjuk már a harmadik napja panaszkodok, akkor lehet, hogy érdemes elgondolkoznom, hogy most ezen vagy felbaszom magam még a következő 1 hónapon keresztül minden egyes nap, vagy fogom magam, meg is valamit kezdek vele. Nem tudom, Pisti. Szerintem nagyon sokszor ez a helyzet. Ha a barátaid panaszkodnak, hát akkor lehet, hogy rossz. De most nem ezt mondtam, azt érted. Tehát azt levetted az elmúlt 5 mondatomból, hogy nem ezt mondtam. Nem, zone out voltam a felénél. Ja, hát akkor figyelj, így könnyű elfogadni a panaszkodást.
Nem gondoltam, hogy ilyen irányba fogja ez venni a dolgokat, de hogyha én sokszor beleszólok a dolgaidba, vagy magamra terelem, bocsánat, a dolgokat, akkor ezért elnézést kérek, majd megpróbálok odafigyelni, de hogy valószínűleg a kommunikáció lesz az a kulcsa, nyilván. Nekem inkább a filozófiai irány az ott jön fel, hogy valakit nem ismersz annyira, hogy így face-to-face kimondjad neki, hogy most magamra terelem a témát, vagy megoldást akarsz, de hogy akkor valószínűleg ez lesz a megoldás, hogy most te ventilálni akarsz, vagy tanácsra van szükséged, hogy ezt viszont meg lehet kérdezni. Szerintem igen. ez egy jó Tehát, kérdés. Ez egy erős kérdés. Ez egy erős kérdés, de hogy ez egy olyan kérdés, amit bárkinek feltehetsz, és szerintem ezzel meg is van oldva igazából ez a jellegű dolog, hogyha úgy érzed, hogy most nem lépnél be ebbe a beszélgetésbe feltétlenül, de amúgy van mondandót hozzá, mert hogy én például tudom, hogy vannak olyan helyzetek, amikor én nem érzékelem azt, hogy emberek csak panaszkodni akarnak, mert hogy én személyesen olyankor szoktam panaszkodni, amikor így egyszerűen megoldhatatlannak látszik abban a pillanatban nekem egy helyzet, és hogy én például személyesen inkább valami jó tanácsra várok ilyenkor, vagy ilyesmi. Nem azt mondom, hogy mindig van valakinek jó tanácsa, és nem arra a jó tanácsra, hogy fel a fejjel, ez majd jobb lesz, vagy ilyesmi, hanem csak, hogy így ilyen részvét az egészben, tudod, hogy mindenki velem is volt ilyen, és hogy ez engem így tudod, így ez ilyen bonding jellegű dolog. Én személyesen ilyen vagyok, és hogy valószínűleg abból indulok ki, hogy én ilyen vagyok. Hát a másik fele ennek a témának ugye az, hogy mi az, amit mondhatsz egy ismeretlennek? Mi az, amiről panaszkodhatsz egy ismeretlennek? Hogy én néha találkozok olyan emberekkel, akikkel életemben először találkozok, vagy abban a hónapban az első gondolatot vitatjuk meg, és kerekperezbe dobják azt, hogy így... Hát igen, emlékszem, ez pont olyan érzés, mint amikor nem 8 éve leégett a házam, és így ülsz, hogy így tesó, így épp hogy emlékszek a teljes nevedre. Ja, hogy túl sok információt oszt meg. Igen. Ez olyan, mint amikor beakadt a fitymámom a szakállnyíróba. Én inkább ettől tartok. Tehát ennek az én félelmem az, hogy egy ilyet benyomok egy beszélgetésben. Itt már itt a kérdés nem az, hogy belépj vagy ne, vagy mennyire intim az, amivel belép. Mert nyilván most azt mondod el, hogy így, ja, tesó, nem tudom, mondjuk lerobbant a kocsi, és hogy így, ja, hát a szar dolog, érted? És akkor mondjuk így ezzel belépsz, azzal nem tudsz nagyon mellé lőni, érted? De hogyha tényleg arról beszélsz, hogy így, igen, egyszer nekem is akkorát szartam, hogy szétrepett a segély, az nem biztos, hogy egy jó indító mondjuk a családi asztalnál. Ki a fasz kezd így egy beszélgetést? De mindegy. Hát igen. Oh my god. Az utolsó körünkbe tartunk, ez a GRDG kibeszélő show. Oh, wow. És szeretném, hogyha megdumcsiznánk együtt a nagy dolgokat a világon. És az érdekelne engem, hogyha mondjuk így szokott ez a kérdés lenni, hogyha egy lakatlan szigetre mennél, melyik lenne az a 3 könyv, amit magaddal viszel? Vannak ezek az ilyen type kérdések, és az a nagy kérdés, hogy ha mondjuk most egy ilyen vakrandin lennétek, és hogy ezen a vakrandin nem beszélhettek egymással, nem kell, hogy ez feltétlenül romantikus randi legyen, hanem csak mondjuk egy ilyen ismerkedős jellegű. Top 3 film, top 3 játék, és top 3 szám vagy album, itt igazából lehet választani, hogy melyiket szeretnétek, amit megmutatnátok abban a helyzetben, hogyha most csak így összességében egy ismerkedés van. Na, mi a megfogalmazás? Ez a megfogalmazás, hogy könyvek, filmek és játékok... Top 3 film, top 3 zenei mű, és top 3 videójáték, ami a leginkább körülírnád saját magad, tehát hogy valami, amit adott úgy neked, ami úgy érzed, hogy az úgy te vagy. Okay. Tehát ez is csak, hogy kurvára szereted, és hogy annyira szereted, mondjuk most nem akarok a szájába adni apinak dolgot, de minden egyes adásba felhozza bazd meg a tanút, hogy így ott nem is kell nagyon megmagyarázni. Egyszerűen minden héten megnézem a tanút, úgyhogy igazából elég. Úgyhogy igen, nem tudom elengedni a személyiségem részeként. Értem. Rob Schneider diszkográfiából így rábök a kegyre, tök alsó 2. Oké. Tehát, hogy egyértelműen ez az egyik. És csúnya ezzel kezdeni, mert olyan, mintha rangsorolva lenne így a dolog, és hogy nem sok rangsoron van elől a tök alsó, nyilván mert az IMDb-n sincsen elől, de én úgy érzem, hogy az én vagyok, és hogy az én humoromnak egy jelentős része. Ez lehet, hogy szomorú. Sok jó dolog is a része, sok,
sok kifinomult humor is a része. De az nem fér be a top 3-ba. Hát nem egy film. Nem, nincs olyan film, ami feltétlenül belefér, sajnos a Tök alsó 2 belefér. Például, Úgy is nézel ki, bazd meg. Hogy bazd meg? Nekem a Tök alsó 2 a kedvenc filme, bazd meg. Te meg úgy nézel ki, mint aki Nightcore-ot hallgat éjjel-nappal, bazd meg. Macska füles sapkába őszít, a mi a faszról beszélsz. Hát mert Nightcore-t hallgatok. Hát elég baj ez, bazd meg. A top 3 zenét Nightcore lesz, nekem legalább nem Adam Sandler lesz a második. Jó, oké. A kurva életbe. Api nagyon spicy hangulatában. Én elvesztettem az összes józan eszemet, amikor egy Krisz egy negyedórás Levente klubja plugot tolt itt bazd meg az adásba, tehát hogy én azóta így nem találom. A top 3 podcast magamat. Nem is lesz kérdés, pedig amúgy lehet. Top 3 podcast. Az nem lesz kérdés, pedig ott lehet, hogy a második az már... Az Levente klubja lenne a köcsög. De is bazd meg, csak viccelek. Nem is hallgatok 3 podcastet, geci. Én se. Magunkat hallgatom, meg a 12 éveseket. A múltkor valaki írta egyébként, hogy elkezdte hallgatni a 12 éves podcastet. Mi a 3 kedvenc filmed? Ne kanyarodjunk el a témától. Nem akarok még 3-at mondani, még így átadnám a szót, jó. És jó. Majd utána majd mondod. Híd a Kváj folyón az egyik kedvenc filmem, a Tanú is az egyik kedvenc filmem, és a Gyűrűk ura is az egyik kedvenc filmem, bár azt mindig külön kategóriába sorolom, és helyette ide berakom az És a csendesen folyik a Dont 1931-ből. És miért ez a 3 kedvenc filmed? Mert ez 3 nagyon szép film, Krisztián. Igen, csak hogy milyen betekintést enged ez a Api karakterében. Az én karakteremben? A 3 film, aha. A Tanút azt azért szeretem nagyon, mert nagyon jól úgy van tehát hogy korábban, amikor készült 68-ban forgatták a filmet, azt, hogyha átülteted így a mai világba, az így még ma is így működnek a dolgok, és ez egyszerre gyönyörű és borzalmas, hogy 70 évvel később, vagy mi 60 évvel később is minden ugyanaz, mint annó volt. A Híd a Kváj folyón, a Híd a Kváj folyónak a mondani valója, érted, az, hogy te ott vagy egy munkatáborban, téged elnyomnak, de neked az, hogy megépítsetek egy hidat, és megmutassátok, hogy ti angolok vagytok, azért te képes vagy jobban elnyomni a saját embereidet és saját magadat, meg mindenki mást magad körül, úgyhogy te egy rab vagy ott, az neked többet ér, mint az, hogy a japánoknak ne legyen hídjuk, mondjuk, csak hogy ti megmutassátok, az is egy ilyen nagyon érdekes, és egy ilyen nagyon, nagyon mély gondolat van amúgy abban a 2,5 órás filmben. Nem is a Csendesen folyik a Don helyett az Apokalipszis mostot fogom mondani, amit amúgy meg egy kurva jó film, és láttam vagy 6-szor az életemben, minden nyelven, amit így föl tudok fogni. Az is egy eszméletlen jó film, az meg ugye egy ilyen nagyon, nagyon mély betekintést nyer az őrületnek így a különböző szintjeire, ahogy így haladnak a Mekong deltán fölfelé, és mindenkinek ajánlom, hogy nézze meg. Tök jó. Köszönöm szépen. Miért nézted meg angol és magyar nyelven kívül bármilyen nyelven? Ennyit nem tudok többet felfogni. Csak így jobban hangzott. Azt hittem, hogy nézted kínaiul. Vietnámul, hogy így milyen lehetett, hogy nekik megnézni. De nem értek vietnámul. Az ellenség szemszögéből. De az És a csendesen folyik a Dont is tudom ajánlani. Amúgy mindenkinek ez egy nagyon jó film, amúgy a 1917-es forradalomról. Orosz forradalomról. Nagyon sok filmben volt háború és folyó. Csak igen, a Mekong volt, a másikban ugye a Kváj, a harmadikban a Don. Kurva jó. Tehát így... Igen, köszönöm, hogy ezt leszűrtétek. Szeretem a folyókat, bazd meg. De lehet, hogy egy férfi már ennyit se szerethet, bazd meg. A folyókat hagyjátok már meg nekem. Jó, lehet, hogy az én másik 2 top 3-asomban is lesznek hímringyók például. Jó, hát én nekem a 3 kedvencem, nekem is van egy ilyen runner-upom, hogy nem tudom, hogy berakjam-e vagy nem. Az egyik az Élet szép, a Roberto Benigni is. Nem tudom, hogy láttátok-e, igazából azért szeretem nagyon ezt a filmet, mert hogy amúgy egy nagyon, nagyon kemény témát dolgoz fel, ugye a holokauszt alatt játszódik, egy apuka és a fiáról. Mégis amúgy a filmnek majdnem a feléig amúgy egy vígjáték, mert hogy az egésznek a sztoria igazából az, hogy hogyan szeretné a gyerekével elhitetni, hogy nem háború van, hanem ez csak mondjuk egy hatalmas játék. Film ez, igen. És egyszerre nevetsz rajta, egyszerre sírsz rajta, egyszerre filmművészetileg szerintem amúgy az egyik legtökéletesebb alkotás, és hogy én azt gondolom, hogy van egy olyan oldalam, ami amúgy pont ezeket az ilyen komoly, érzelemmel teli dolgokat szereti, de hogy mégis amúgy szeretem
ezekben a helyzetekben is a humort így az eszköztáramból elővenni. És ezzel szemben a második, az pedig, amit szeretnék, az nem nagyon tudtam választani, hogy a Quick and the Undead, vagy a Rollerblade 7 című film legyen. Mind a kettő amúgy egy ilyen 1,2 pontos IMDb film. Mind a kettőt nagyon sokszor láttuk, és igazából annyira szar, hogy jó. Körülbelül egy ilyen, mint a The Room, vagy ilyen, még az is lehetett volna jelölve, és hogy azt is kicsit úgy érzem, hogy én nagyon-nagyon ez az ilyen, van egy ilyen nagyon trash része a személyiségemnek, amire ugyanígy büszke vagyok, ahogy te most felhoztad a Tök alsó kettőt, és hogy én hogy gondolom, hogy hasonló szempontból, hogy valamiért az ilyen fasság, az ilyen szörnyű trash dolgok, azok amúgy ugyanúgy a részei az életemnek, ahogy ott van az élet szép is. És a harmadiknak annak pedig nem tudom, hogy a Toy Story-t vagy a Harcosok klubját mondjam, ez is egy jó nagy változás, hogy melyik a kettő közül, amelyiket válasszam. A Harcosok klubját betippeltem volna. Harcosok klubja volt az első olyan film, amit szerintem kb. 20-25-ször láttam. Mert 2 énem van, tesó. Egyszer nem tudtam végignézni. Ó, pedig amúgy klasszik. Többször elkezdtem már. Elfogadom. Van egy ilyen edgy, tudod, így szembe a kormánya, meg bassza meg a rendszer, meg hogy ilyen jellegű hangvétel, és hogy amikor én ezzel ilyen 15-16 évesen találkoztam a Harcosok klubjával, akkor nyilván ez egy nagyon transformatív hatása volt ennek az egésznek, hogy így megnéztem, és így tesó, ez kurva nagy király, aztán nyilván amikor rájössz arra, hogy egy mentálisan beteg emberről szól amúgy a film, és hogy nem király, amit csinál, akkor csak királyul van ábrázolva, akkor amúgy király. Vagy nem volt király? Hát amúgy gizda, de hogy gyerekként érted, a Tyler Durden akartam lenni. Tehát annyira cool akartam lenni, mint a Brad Pitt abban a filmben, de hogy Brad Pitt egy kibaszott elmebeteg abban a filmben, és hogy így nem szabad az utcára engedni ilyen embereket, mint aki úgy viselkedik, mint a Brad Pitt. Ennek ellenére abban a filmben kibaszott nagy király. Ez így van. A Toy Story csak szimplán szerintem a kedvenc animációs filmem. Tehát, hogy egyszerűen barátságról szól, fun, jó a sztoria, gyerekkoromban nem tudom, ilyen, valószínűleg ilyen csodának határos dolog volt, hogy nem rajzolt, hanem animálva van, és hogy ezért nekem ez van. Ezek a toppok. Nice. Akarsz másik kettőt mondani? Igen, vagy vannak másik kettőt is. Az első, ami azért nem fogtok szeretni, de tök mindegy. A második egyértelműen űrodüsszeja lesz, tehát hogy űrodüsszeja geci nagy, trippy as fuck. Azt se tudtam még egyszer se végignézni. Vontatott fél órán keresztüli csak fényvillódzás. Imádom az ilyen dolgokat, amikor így ilyen polgárpukasztás céljából, vagy nem tudom, vagy csak úgy sikerült, így valamit így túltolunk, és azt mondjuk, hogy ez ha nem érted, akkor nem érted akkor nem érted a művészetet. Tehát ezt mondja az űrodüsszeja, a sátántangó is ezt mondja, ahhoz nem vagyok elég filmművészet is forma. Nem lehet, hogy a sátántangónak igazából az a lényeg, hogy kinyomd. Hogy a sátántangó azért készült, hogyha megnézed, akkor így bóc vagy. Hogy így annak az a művészi értéke, hogy aki ezt megnéz, az biztos valami kurva nagy művésznek hiszi magát. Biztos vagyok benne, hogy van ilyen, tehát hogy amikor valaki, a csávó megvett egy konzervdoboz szart. Bele szart egy konzervdobozba. Igen, de azt eladta. Igen. És igen. akkor, hogy ott gondolom, hogy ott az a poén, hogy így bró, megvetted a szaromat $100,000. Az, hogy nem tudod, hogy van-e benne szar vagy nem, de ha felbontod, már vége a művészi értékének. Wow. Mierda d'artist. Azt hiszem valami ilyesmi. Schrödinger szara. Ez is lehetett volna a műnek. Kemény. Harmadik meg, hát a Whiplash jut hirtelen eszembe, mert tetszik az üzenete a Whiplashnek. Hogy ilyen zenélős. Zenélős, szeretem a zenét. De ez abban van. Ez dobolja. És tök jó az üzenete, hogy így... Csak úgy lehetsz nagy, hogyha szenvedsz érte? Az is tök jó, mert nekem ezt tetszik ez az üzenetben, nem feltétlenül mondom, hogy ezzel a részével azonosulok, hanem az, hogy a végén annak ellenére, hogy megküzdött a dolgokért, akkor érzi magát igazán jól, amikor így szeretetből, meg vibe-ból csinálja. Tehát, hogy az egy jó üzenet szerintem. És hogy ahogy így közeledünk így a felnőtt kor felé,
egyre kevesebb lehetőségünk van ilyen dolgokat csinálni, úgyhogy ez egy ilyen kemény üzenet. Produktívan egyre kevesebb dologgal fogunk tudni úgy foglalkozni, hogy arra azt mondjuk, hogy így, hát ezt én kurvára élvezem is egyébként mellette. Vagy legalábbis most még úgy tűnik. Aztán meglátjuk. Úgyhogy talán ez a 3. Minden hétvégén fel szoktam hozni a barátaimnak, hogy utálom az űrodott szelját amúgy. Igen, ez a sok. Itt is többször. Igen. Meg nagyon érdekes, hogy amúgy, amit a legtöbbször láttál a listádon, meg legalábbis amit kiemeltél, hogy mennyiszer láttad, az is ugyanúgy Stanley Kubrick. Tehát, hogy ez volt az egész az érdekes számomra. Igen, de bazd meg Kubrick abban nem csinált tényleg egy 30 perces jelenetet abból, hogy dokkol bazd meg az űrhajó, és hogy szerintem nem nagyon túlzok a 30 perces jelenet. Nekem az esztétikája nagyon tetszik, a letisztult színek, formák, ez szép, ez az ilyen... Neked ilyen Gaspar Noé filmeket kéne nézni, mint az Enter the Void, meg ilyenek, azok lehet, ilyenek. Ezt felírom magamnak. Gazpacho. Gaspar Noé? Aha, Gaspar Noé. Konkrétan. Top 3 szám vagy album? Nekem ez az izém. Én ezekkel azonosulok a legtöbbet, szerintem zenei albumokkal. De biztos, hogy valami Jimi Hendrix, az egyik Jimi Hendrix, talán a Bold as Love. Nagyon szeretem a 60-as éveket, Jimi Hendrix, az atya úristenem. Talán még mindig, hát 20-as éveim előtt biztosan ő volt. Akkor Flat by Zombies nevű bandát nagyon szerettük, úgyhogy valószínűleg egy Flat by Zombies album. Nekem is. Ők vezettek be a hip-hopba úgy igazán, és miattuk kezdtünk el a Chris-szel hip-hop zenét csinálni, ami hatalmas fán. Aqua Barbie Girl maxi lemez. A harmadik az őszintén szóval nem tudok freestyle-ozni. Valami nagyon megindokoltat akarok mondani, és most olyan nem jut eszembe. TNT, amelyiken a titkos üzenet van. Tankcsapda Mennyország turist, nem Pisti? Számot is mondhatsz, úgyhogy akkor jó lesz a titkos üzenet. Valami Drake-et akarok mondani, csak azért, hogy azt a részt is. Mert ma pont néztem, hogy kik voltak a leghallgatottabb előadóim az elmúlt 10 évben, és valamiért Drake az első. És erre nagyon nem vagyok büszke, de Drake én adtam Drake-et amúgy, szerintem fán volt. Azt, hogy nem tud jobban rappelni, mint Kendrick Lamar, jó, csak ennyit belelógattam a lábújamat, bazd meg. Tehát, hogy azt mondják, hogy Kendrick Lamar megverte Drake-et egy rappárbajval. Persze, hogy megverte, bazd meg, mert egy Pulitzer-díjas emberről beszélünk, aki rappelésért kapott Pulitzer-díjat. Drake meg, bazd meg, egy nyálas, light skin kanadai. Tud jobban csajozni, mint Drake. Persze, tud jobban gambling live-okat csinálni Kendrick Lamar, mint Drake. Na, ez a nagy kérdés. Drake egy óriási mém, és egy óriási popstar, és ezt imádom. Okés. Api? Biztos, hogy a Lady Gaga-tól a Bad Romance, Doja Cat-től a Say So, meg annyira Nightcore-t akarunk erre rárakni, akkor a Go, Go, Go. Go, Go, Go. Hell yeah. Hami. Azt még hallottam is. A Go, Go, Go-t? Igen, az volt a playlist elején. Tényleg. De ezek így, amit hirtelen eszembe jutnak, de ugyanúgy, tehát, hogy Lady Gagát minden évben szoktam hallgatni, és így minden évnek van egy olyan pontja, amikor így most kicsit nyomjunk több Lady Gagát, és egyértelműen az egyik legjobb száma a Lady Gagának szerintem a Bad Romance, de ugyanolyan jó még a Judas is tőle, vagy a Born This Way, de hogy nagyon jó, ezek mind nagyon jó számok, de... Múltkor hallgattunk, valahol mentünk, és végig a kocsiba This is Lady Gagát hallgatunk, és azon másfél órán keresztül nem volt olyan szám, amit nem ismertem, és úgyhogy amúgy így én nem úgy hallgatok Lady Gagát, hogy most akkor This is Lady Gaga, és akkor ez megy pörgetem folyamatosan, hanem hogy csak így megy valahol, meg ismerem, meg ez, az amaz, és mindet másfél órán keresztül hit after hit. Korunk Madonnája, korunk Chopinja, korunk Wolfgang Amadeus Mozartja, érted, bazd meg, tehát, hogy így egyértelműen. Egyetértek, nagyon tehetséges. Beszéltük a múltkor, hogy a Lady Gaga veszélyesen közel van a mind a 4 nagy díjnak a megnyeréséhez. Gote? Grammy, Oscar, Tony, Emmy. Semmi. Már csak egy hiány van talán. Biztos, hogy Oscar nincs szerintem. De van a zenei, de ez filmzenéért. De az is számít. Nem színészedésért kapta? Azért biztos nem. A Bradley Cooperrel? Nem. Azért nem kapott? Nem. Az csak a zenéért kapták, a Shallow. Igen, Shallow. Így van. Hogyha nekem kell mondanom, akkor az egyik az
sajnálom kimondani, mert hogy az internet elbaszta, bazd meg, de hogy a Tame Impala Currents albumja bármennyire is normi dolog, kurvára imádom azt az albumot, és 10/10-es az album. Hell yeah. A második az George Michael 25 nevű album, ez kicsit csalás, mert hogy ez egy best of album, de hogy amikor a 25 album kijött, akkor voltam George Michael koncerten gyerekkoromban, és hogy ez egy ilyen kurva nagy core memory volt, és hogy azóta imádom a zenéjét, és hogy ott konkrétan azok, amik a zenék még végigmentek. Én is a Flatbush Zombies Drugs albumot írtam fel, de hogy csak azért ne kétszer ugyanaz legyen, akkor pedig a Death Grips-től az Ex-Military-t mondanám, de az Ex-Military nincs fenn Spotify-on, ezért nem hallgatom annyit. Aha. Úgyhogy akkor a Money Store lesz. Úgyhogy ezek egy ember három arca. Tehát hogy a legnormibb, meg a... Hát, nem tudom, melyik a legnormibb, a George Michael? Szerintem a Tame Impala most. Tame Impala? Igen. Figyelj, úgy Tame Impala szerintem neked a rockba való avanzsálásod volt, nem? Ilyen 20 évesen. Nem, inkább nem tudom, hogy az alter rocknak lehet nevezni, de nagyon szeretem magát az experimental rock zenéket, amennyire tudok ilyeneket hallgatni. King Gizzardot is tökre szeretem, csak hogy a King Gizzardoknak az albumjait nem tudom nagyon értékelni, mert minden héten kiadnak egy albumot, és ezért nem nagyon tudom azt mondani, hogy melyik albumukat szeretem. Sőt, még a számcíméket sem tudom megjegyezni, mert már jött egy új album, szóval annyira azt nem, de a Tame Impalának a hangzásában van valami, ami tudtátok, hogy ez csak egy ember? For the memes, én is elmondtam. Nice. Kriszire dobod a vépet. Az meg tudtam, hogy valami hiányzik. Dobd a vépet. Dankeschön. Krisz passzolja neked a vépet. Elfogadod? Oké, és az utolsó körhöz érkeztünk, és az adásnak az utolsó 5-7 percébe top 3 videójáték, és miért, hogyha van ilyen. Jó, ezt nem velem kezdjük, hogy inspirálódjak a gondolataitokból. Nem szóval, hogy rólam fogsz tudni, nem ugyanazokkal játszunk, Pistán. Nem baj, legalább gondolkozok addig is. Jó, hát a top 3 játék az biztosan az első szerintem vagy a World of Warcraft, ami nagyon nagy részét kitette így a fiatal koromnak, tehát hogy így több ezer óra. A második biztosan a Hearts of Iron 4, ami szintén kitette egy nagy részét így a 20-as éveimnek mondjuk. Aztán a harmadik, ami még így ilyen személyiségformál, az meg Warcraft 3 esetleg, ilyen nagyon régi stratégiai, amíg én 10 éves korom, ilyen általános iskola, meg ilyen, amikor ilyen összeültünk és LAN-partin ilyeneket játszottunk, tehát hogy az ilyen eszméletlen, azért mert az nyilván azért, mert azt a gyerekkori élményt hozza föl, hogy én azzal játszottam, nyilván nem játszottam, meg nem nyitottam meg már az meg 10 éve, de hogy így ugyanúgy, tehát hogyha mondanom kell valamit, vagy Stronghold Crusader, az is ilyen teljesen hasonló, ebben vagy Heroes 3. Heroes 3, igen. A World of Warcraft meg szimplán az ilyen, szerintem az egyetlen olyan ilyen nagy szerepjáték, amit szerintem tök jó és tök játszható. A Hearts of Iron az meg igen egyértelműen az autista térképjáték, én érted, aki leül, így emlékszem, nem dolgoztam egy fél évet, bazd meg, és így mit csináltam, bazd meg, így reggel fölkeltem, és Hearts of Iron 4 multiplayereztem, és így 16 óra múlva így elmentem aludni. Erre emlékszem. Volt egy ilyen időszakod, emlékszem, amikor megint, vagy nem tudom, hogy akkor először, de hogy akkoriban volt a Stella. Azaz. Igen, emlékszem. Erre én is emlékszem. Amikor mondtad, hogy most ért véget a meccs, és bazzog így, nem tudom, egy nappal később. Igen, egyértelműen, bazd meg. Szürreális, de hát ez az én autista ilyen izén, bazd meg. Kurva jó. Bocsánat. Mondjam kém? Mondjál. Jó, okés. Az első nekem a San Andreas lesz mindenképpen, ha más nem, akkor azért, mert hogy az meg azzal játszottam a legtöbbet. Tehát ugye nekem lehet, hogy közel annyi órám van a San Andreasban, mint mondjuk Apinak a Warcraftban, pedig a Warcraftnak az a lényege, hogy abban nagyon sokat tudsz, sokáig sok dolgot tudsz csinálni, a San Andreas az pedig, nem tudom, 100 óránként ugyanaz általában, de hogy szerintem gyerekkoromban van benne egy ilyen, mondjuk egy ilyen 1000 órám, ahol csak, nem tudom, a műfasszal a rendőrörsöm öltem a rendőröket, meg ilyen, és teljesen el voltam vele, meg ilyen nagyon szép élményeim vannak vele, hogy például van ez a gimp suit, amit ugye lehet... Béna ruha.
Magyarul. Béna ruha, igen. Ez Photoshop a szopóállarcos ruha, igen. Amit kóddal be lehet írni, és hogy én gyerekkoromban én nem tudtam mi az, és azt hittem, hogy ez egy szupererős ruha, és így azt játszottam, hogy jetpacket raktam CJ-re, és abban a cuccban volt, és hogy most így megmentem az embereket, és hogy el vagyok, mint Batman, hát így nagyon csúnya zéreesés. Krisztián, te gyerekként próbáltál ilyen hot coffee módot letölteni amúgy a San Andreasra? Sajnos, ha tudtam volna, hogy van, akkor igen, de én nagyon későn tudtam meg, hogy hot coffee mód van, és addigra már ilyen gáznak tartom, hogy ruhába dugnak, bazd meg. De most letölteni amúgy a hot coffee módot, hogyha úgy lenne. Persze, Szex, most már jó, for fun letölteni, milyen vicces, hogy ruhába küldi neki a CJ. A másik az a God of War 4, vagy a Last of Us 1, nem tudom a kettő közül eldönteni, melyik, ezek is jók, igen. és azért nem tudom eldönteni, mert hogy én azt gondolom, és azért raktam rá a listára, mert hogy én azt szerintem a gyerekvállalásért ez a két játék, mind a kettőben amúgy egy apa karaktert játszol, az egyikben egy fiad van, a másikban pedig egy lánynak vagy kb. A nevelő apukája igazából, mondhatni így leegyszerűsítve a sztorit. És szerintem többet tett ez a két játék a gyerekvállalásért, mint az utóbbi 15 évben a kormány. Tehát, hogy egy olyan szintű érzelmeket ad át, olyan szintű mondani valója van, és olyan amikor mondják azt, hogy a játékot erőszakosak, már nem mondják 10 éve, mert már elkezdtünk felnőni mi, mint generáció. Az életben vagyunk erőszakosak. Igen, tehát, hogy de hogy amikor ilyen buta fasságoknak tartják a videójátékokat, akkor pont ezeket a példákat tudom felhozni, mind a kettő szerintem kibaszott jó játék. És nice. Plusz egynek beírtam a Baldur's Gate 3-at, amire most mint az állat rá vagyok szopódva, és ez az első olyan RPG, amit tényleg RPG-ként játszok, és nem csak így Chris mit döntene. Aha. Hanem, hogy van egy karakterem benne, mint ahogy a D&D-ben, és úgy döntöm el. Mert ugye a Witcherben úgy, hogy most ugye a 3 verzió közül mi a legjobb döntés szerintem. Itt viszont úgy játszok, hogy tényleg most ez a karakterem ez, és hogy nem úgy döntök, ahogy én akarok dönteni, és mi lesz ennek a kimenetele. Igen. Nice. A Witcher is nagyon jó, igen. Nem csoda, hogy pitchelted a GRDG D&D sorozatot, amit megtekinthettek már a Patreonunkon. Azt a kurva eget. Kicsit éjjájosabbra akartam egyébként. Kicsit úgy akartam, hogy azt mondom, hogy így... Ez egy új Black Mirror epizód, azt ugye vágjátok, hogy most jött ki az új Black Mirror évad, és nagyon jó, az első 3 részt megnéztem tegnap hajnali 2-ig, és az egyik részben pont az van, ezek spoilerzünk, aki még nem nézte, kurva jó, imádom, nem baj. Az van, hogy a férj meg a feleség együtt élnek kispénzből, gyereket próbálnak válni, blablabla, a csajnak valami az agyára, ilyen rámegy valami rák, és hogy úgy tudják csak életben tartani, hogy van egy tech cég, aki rárak egy ilyen szart, és így kvázi streamelik tehát hogy streamelik az agyába a dolgot, tudod, innentől kezdve, nem az agyából funkcionál az agya, hanem egy tárhelyről, de attól ugyanúgy él meg, tehát hogy csak az van, hogy folyamatosan emelik a subscription fee-t, meg tiert kell ugranod, és az egyik tírugrásnál az van, hogy így bejön egy új funkció, az, hogy néha elkezd a csaj reklámokat mondani, így teljesen, tehát ilyen basic tierbe van, és így az meg ilyen a tudtán kívül, így a helyzethez tudod, ilyen igazítják azt, hogy milyen reklámot mondjon, az meg, és így mit tudom én, ott vagy szomorú, és így szomorú vagy, akkor próbáld ki és elkezd ilyen egy ilyen advertisementet tolni az Konkrétan ilyet akartam volna most is csinálni. Igen, ilyet akartam volna csinálni, de... Szürreális amúgy, nagyon nézzétek a Black Mirror-t. Ez jól hangzik. Én vagyok még a videójátékokkal? Én elsőnek egy Jedi Akadémiát mondok, mert Jedi Akadémiáztam. Fú, de sokat. 12 éves koromban nyomadtam a 40 évesekkel, az meg emlékszem, mindenki felnőtt németek voltak, nem tudom, ilyen arcok voltak, és akkor ott én voltam a klánban, gondolom az idegesítő hülye gyerek. Nem lehet, hogy 25 évesek voltak, csak gyerekként 40 évesnek képzelted? Simán lehet, így van, ez simán lehet. Nagyon jó volt, tök jó kompetitív, tehát tök jó volt a kardozás, párbajozás, azóta nem csináltak annyira jót, pedig csinálhatnának. Nem volt. Nézek a kamerában, mint ha bármi nézné ezt, az meg bármi EA játékkészítő nézné ezt. Akkor másik, Guitar Hero, gyerekek, én úgy toltam a Guitar Hero-t be, ez meg experten, hogy szerintem kivittem. Vagy az utolsó 2 lehet, hogy a Slayernél megakadtam, a Raining Bloodnál, de Guitar Hero 3 az legendás. A San Andreas mellett az a
játék, ami a zenei ízlésemhez hozzátett. Tehát, hogy az megint egy 50 szám, mint a San Andreasban, amiket így meghalod, és minden haverod ismerni fogja. Így tudod, van, hogy igen. San Andreas, tudod, hogy Vice City. Igen. Így igen. van. Yeah. És akkor utolsó, meg a legaktuálisabb, Fortnite, fuck yeah. A mémek miatt kezdtük el, de hogy így... Az élményért maradtunk. Bazeg, tehát hogy az, hogy így karácsonykor összegyűlik a gang, és így van egy ilyen fix 10 ember, aki Fortnite-ozik megállás nélkül, zseni. És most arra már annyi pénzem van benne, bazd meg, hogy szégyen lenne nem felhoznom itt a lista még. Reméltem, hogy felhozod a Fortnite-ot. Ez volt a mi adásunk a mai napra. Több reklám már nem fér bele ebbe az adásba, úgyhogy csak iratkozzatok fel YouTube-on, Spotify-on 5 csillag, hogyha tetszett az adásunk, jövő héten megint jövünk. Ez volt a Krész, én pedig Krisz. Api. Pisti. Yeah.